SMS-nél kiegészültünk Radó Édennel, aki zongorista énekesként harmadikként csatlakozott ugye itt a Csaj csapathoz, és Édent a Dianszen zenekarból ismerhetitek egyébként. És ugye már volt egy koncertünk az Instantban, és most július 14-én jön a következő szisztemestünk a Dürergetben. Úgyhogy a készülés nagy része, hál' Istennek, már lement, mert azért elég masszív próbálás volt. Ugye hangszereltük a dalokat két gitárra, két énekre és zongorára. Úgyhogy igazából is soronként szétdaraboltuk az egyes szisztem dalokat, és újra összeraktuk, de erről talán Libi tud még jobban beszélni, mint gitáros. Hát alapból elég nehézkes, hát úgy nehézkes, hogy inkább hosszú és ilyen aprólékos folyamat volt ez az egész. Mert ugye hát egy rockzenekarról van szó, mármint így hangszerelés meg felállás szempontjából a szisztemnél, és nálunk ugye nincsen dob, meg basszusgitár, viszont van zongora, és akkor így például a basszust a zongora hozza, a dobnak a lüktetését, ezt így igazából szétosztottuk a hangszerek közé, vagy van néhány dalban csörgő, úgyhogy hát ez volt szerintem a legnagyobb falat, úgyhogy igazából most már nagyjából kész vagyunk, most csak igen. Ismételni kell majd a dolgokat, ilyen emlékeztető próbákat fogunk tartani, amit pedig ezen a héten kezdünk el. Igen, igazából három próbát tervezünk most a Düreres koncert előtt, ez már tényleg a kellemes része, most már csak élvezzük, amit már úgymond egyszer megcsináltunk. És ami még nagyon izgalmas, hogy kettő vendégzenészünk lesz majd a Dürerben, hát el is áruljuk, hogy kicsodák. Két jóképű fiatalember, mert úgy gondoltuk, hogy most már tovább itt a Csaj csapatot. Az arányokat kicsit. Igen, bővíteni. Úgyhogy Bebe fog jönni az Abigail zenekarból, kettő dalban énekelni, illetve Suli Tomi fog jönni. Igen, szintén a Tianzenből és a Pontiánkból. Ugye két zenekara is van. Úgyhogy akkor a Bebe ugye énekelni fog, Tomi pedig Kahonon. Úgyhogy végül is akkor a Dobi így egy pár dalba visszajön. Igen. Ilyen szempontból, úgyhogy lesz olyan, amikor ötten leszünk a színpadon. Igen. Igen, lesz egy nagy közös attrakció. Igen. Is. Úgyhogy nagyon készülünk. Hát én szerintem a fél tinikoromat, fiatalkoromat a Dürerben töltöttem. Imádom, rengeteg tributesten felléptem, nagyon sok számomra kedvelt zenekarnak a koncertjén voltam, szerintem így két hetente biztos mentem oda. Rockdiszkóban barátnőmmel rázzuk a fejünket, System of a Down-ban is például. Úgyhogy hozzám nagyon, nagyon közel áll a Dürer, és nagyon jó érzés, hogy most a Systemest is elvihetjük oda. És az új helyszínen ugye pedig a Dunapart, az meg csodálatos, tehát hát igen, ezért is jelent ilyen sokat nekünk most ez a koncert. Igen, nekem is nagyjából ez. Én mondjuk nem a 10 éves koromnak a felét, hanem a 20-as éveim elejét tartottam azt. De nagyjából ugyanez a helyzet, hogy rengeteg fellépés volt ott szerencsére. Barátaim koncertjei is, különböző projektekkel mentünk oda, vagy csak simán lementünk, mert olyan jó atmoszférája volt a helynek, meg mindig találkoztunk valakivel, úgyhogy hát nagyon sajnáltuk, amikor a régi helyet ugye be kellett zárni. De örülünk, hogy akkor most van egy új lehetőség, és hát a kárt az szerintem nagyon hangulatos. Óriási, ilyen teljesen, nem tudom, Balatonparti feelingje van kicsit, úgyhogy hát igazából ezért. Igen, igaz. Meg én a Dürert azért is nagyon szerettem, mert ugye régen nagyon sok gardróbvásár volt. Igen. Imádok vásárolni, meg hát ugye imádunk vásárolni. Egyébként a styling ugyebár nagyon fontos a színpadon is, úgyhogy óriási készülődés előzi meg a koncerteket, hogy vajon mit vegyünk föl. Hozzáteszem, a fiúk is ugyanezt csinálják szerintem. Biztos, igen. Igen. De hát ugye három lánynak tényleg össze kell hangolódnia, hogy azért ne teljesen máshogy nézzünk ki. Egyébként a System hál' Istennek. Vagy ne teljesen egyformán, igen. És a System meg tök jó, mert ugye hát egy elég változatos zenekar, úgyhogy sok mindent megengedi stílusban. Én például valami jó kis flitteres felsőben tervezek lenni majd most 14-en. Nekem egy akusztikus api koncert, ami a kertben volt, és alapból nyilván maga a koncert az csodálatos volt, de valahogy pont mindenki ott volt, és akárhova mentem, ott mentünk, de találkoztunk. Akárhova léptem, csak és kizárólag ismerősök voltak, és mivel kert volt, ezért ugye nem volt limit, és hajnalig ott voltunk, és nem tudom, az nekem egy tök jó élmény volt.
Igen, azt a koncertet én is nagyon imádtam, meg gondolkozom, nekem meg Larkin Poe, azt nem tudom, ismeritek-e, de nekem meg egy Larkin Poe koncert. Hát igen, tök sok külföldi zenekar is ugye megfordul a Tüdőkertben, és hát elég jó. De én a tributesteket nagyon imádtam, tehát Korn Tribute, és akkor tényleg az a óriási kubó a nagy teremben. Jó, nagyon jó. Hát itt a Dürer Kertes koncertünk után, ugyebár a duó formációnkkal szinte hetente megyünk koncertezni az ország különböző pontjára, ilyen 90-es évek rock témával. Most például volt egy 5 órás koncertünk hétvégén. De nagyon nagy élmény volt, úgyhogy... Jó volt, igen, csak ilyen fizikai sérülésekkel tartom haza. Igen, másnap nem tudtunk mozogni lényegében. Szóval sokat megyünk így duóként koncertezni, és szisztemestünk, pedig ugyebár hárman, hát így havonta, két havonta egy lesz, ugye? Azt nem is érdemes gyakrabban tartani. A Dürer után egyébként a legközelebbi állomás az Fezen klub lesz, ugyebár Székesfehérváron. És a következő budapesti koncertet pedig azt mondta a kedves szervező kollégánk, hogy még nem lehet elárulni. Mert hogy egyszerre de csak... De lesz! Azt lesz, már eláruljuk, lesz, hogy lesz nagyon jó helyszínen lesz, igen, igen, csak még nem szabad elárulni, hogy hol, mert biztos most figyeli ezt az interjút. A kedves Tak Peti. Hey!